Sziasztok, csajok! Egy kis repce a háttérben. Ez egy 125-ös PCX robogó. Nana vagyok, ez pedig a Csajok a Motoron YouTube csatornája, és most a Honda PCX 125-ös robogójáról fogunk beszélni, amit Helga tesztelt le, de most én leszek a magyar hangja. Mikor elmentem a PCX 125-ös robogóért, arra gondoltam, első tesztalanyként egy robogó csak nem foghat ki rajtam. Aztán átadáskor már kiderült, hogy ezek a mai robogók már űrhajóhoz hasonló járművek. Kulcs nélküli indítás, start-stop rendszer, na ezekről eddig még csak hallottam, de sosem volt hozzájuk szerencsém. Azzal tisztában voltam, hogy a féket be kell húzni indításkor, és az oldaltámaszt fel kell hajtani, hogy sebességbe tegyem, de aztán tanácstalanul kerestem a kulcs helyét, és hogy hova kapcsoljam a tekerőt. A 240 kilométeres első bevezető út hazáig összehozott minket. Összemelegettünk. A meglepetés akkor ért, amikor mondták, hogy még csak 64 kilométer van a járműben, ami azt jelenti, hogy 80-nál többel nem mehettem, és 6500-nál nem forgathattam jobban a robogót. Így azért már a 240 kilométer hazáig elég hosszúnak tűnt. Tehát az autópálya vagy az autóút kizárva a 80 kilométeres maximális sebesség miatt, hogy a kamionok le ne toljanak. Csak mondom, hogy a motorosok nem is intettek, mert hogy egy kis robogóval jöttem velük szembe. Ez azért elég mélyen érintett, mert megszoktam, hogy amikor motorozok, akkor intenek, mert motorral vagyok. Én is közéjük tartozom. Igaz, egy kicsit nagyobb, amivel a hétköznapokon járok, de a motor az motor szerintem akkor is, ha csak robogó. Az út 4,5 óra volt hazáig. Kétszer álltunk meg, mert a fiúk cigizni szerettek volna. Na jó, aggódtak, hogy én hogy bírom a motoron a 9-10 fokot, míg ők a kocsiban beszélgetnek. De annyira kényelmes volt a Honda PCX 125 ülése, hogy nem értettem, miért kell nekünk megállni a helyet, hogy mennénk. Az út közepe fele olyan 20 kilométeren átesett az eső. A szél és az esővédelem nagyon jó volt a robogón, ahhoz képest, hogy pici a szélterelője. A lábamat 2 pozícióban is tudtam tartani, a fenekemet pedig a kialakítása miatt egy kicsit tartotta az ülés púpja. A motorozásból nem lett elegem ez alatt a 4 óra alatt. Már másnap újra motorra pattantam, és megnéztem Guria nagy utazó indulását Győrben. Ez az út újabb 220 kilométert rejtett, amiért egy repcés fotóval jutalmaztam magam. Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Egy hónapos túrára készülök a Közel-Keletre, nagyjából 30-37 napig fog ez a túra tartani, 15 000 kilométert fog felölelni. Be fogom járni Törökország utáni Iránt, átkompozok az Egyesült Arab Emirátusokba, átmegyek Szaúd-Arábiába, Kuwaitba, Irakba, töltök egy hetet, majd Törökországon keresztül hazajövök. Számomra egy nagyon fontos kérdés lenne, mikor találkoztál először motorral? Mi volt a legelső élményed? Én 28 éve kezdtem el motorozni, azóta 650 000 kilométert motoroztam, de nyilván a legelső találkozásom az valahogy gyerekkoromban édesapámnak a babettájával találkoztam, ő azzal jár dolgozni, és nyilván amikor lehetett, akkor néha-néha elcsentük, aztán gyerekként még sok helyen a unokatesókkal motoroztunk, ilyen rigákkal, meg mindenféle ilyen apró csühögökkel. Mennyire gondolod, hogy a nők is? Figyelj, ez abszolút aktuális kérdés, hiszen induljunk ki Monzából, akit én nagyon tisztelek, hogy ő egyedül egyébként egy csomó ország bejutott. Szerintem ez nem nemiségi kérdés, csomó kalandmotoros van, aki csaj, szerintem ez egy tök vagány dolog, csináljátok. Mindenki, aki szeret motorozni, menjen, csinálja, élvezze. Szerintem ez nem nemiségi kérdés. Örülünk neki, hogy ez a véleményed a csajokról. Mi az, amit mondanál, hogy nem csinálj? Elég markáns a véleményem, és nem is biztos, hogy mindenkinek fog tetszeni. Én nem nagyon szeretem azokat a motorosokat, akik egykerekeznek az úton. Szerintem ez a fajta viselkedés, ez a fajta, bocsánat, hogy ezt a szót használom, huligánkodás, ez nem a közutakra való. Erre ott van a versenypálya, ott vannak bizonyos zárt pályás képzések, ott lehet ezt megmutatni. Szerintem közúton ugyanolyan közlekedők, meg résztvevők vagyunk, mint egy autós. Tehát igazából ránk ugyanúgy a kereszt vonatkozik, mint mindenki más. Én köszönöm a lehetőséget. Most látszik, hogy milyen érdekes színekben tud pompázni ez a metálkék motor. Itt a kijelzőn látszik, hogy megjelent nekem az, hogy már csak
500 kilométer van hátra. Megijedtem, hogy elértem az 500 kilométert, és most szervizbe kell vinnem. Kipufogó műanyagborítást kapott kívülről. Ez a motor dupla bölcsős acélcsővázon van. 8,1 liter az üzemanyagtankja, az üzemanyag fogyasztása 2,1 100 kilométeren, ez sikerült nekem 1,9-re kihoznom. A saját tömege 134 kg, ez nagyon könnyen mozdítható, nem okoz gondot feltolni egy járdaszegélyen. Az ülés magassága 763 mm, ez a 175 centimhez tökéletesen jó. A tengelykapcsolója automatikus, röpsúlyos, száraz. Az első fék 2 dugattyús féknyereg, 220 mm-es. A hátsó fék viszont 1 dugattyús féknyereg. ABS van rajta, egy kis kavicsos útra rámentem, már azonnal bekapcsolt a kipörgésgátló is. Az első abroncsa a 14-es öntött alumíniumfelni, hátul 13-as öntött alumíniumfelni van. A kapcsoló és a nyomógombok is kesztyűben használhatók. LED-es hátsó lámpákkal nagyon jól látható. A sötétben is. A csomagtartója az ülés alatt nagyon tágas, könnyen belefér egy sisak, és még lehet mellé pakolni is. 2 állásban megáll az ülés, így nem kell az egyik kezünket arra használni, hogy fogjuk. Elől a kormánynál található egy telefontöltő is, így ha hosszú útra megyünk, se kell aggódni, hogy telefon vagy GPS töltő nélkül leszünk. Ez a modell kulcs nélkül indul, fordítható gombbal állíthatók a funkciók, elektromosan nyílik a csomagtartó, azaz az ülés, és elektromosan nyílik a tank is. 175 centi magas vagyok, nekem ez a robogó nagyon-nagyon kényelmes, szoknyával biztos, hogy nehéz felülni rá, mert itt elől ez a kis bukkanónak mondanám, ahol a tank van, ott úgy kell átemelni a lábat, hogy a szoknya alá elég jól belátni. Erre a motorra szerintem úgy a legjobb felülni, hogy hátul átteszed a lábadat, mint egy nagy motoron. Nagyon-nagyon kényelmes, 175 centis vagyok, a lábtartó elől kinyújtott lábbal is nagyon jó, meg ha mint egy trepni úgy ülök rajta, akkor is nagyon kényelmes. 125-ös Honda PCX előnyei, hogy nagyon jól tolerálja a kanyarokat, városban nagyon dinamikus, a közepes mérete miatt a kocsik között jól lehet lavírozni vele. Üzemanyag takarékos, szél- és esővédelme megfelelő. Kisebb bevásárlást meg lehet oldani vele. A LED fényszórók jó látási viszonyokat teremtenek, és jól látható a robogó is. Telefontöltő van a kesztyűtartóban. Az indításához nem kell kulcs. Az út egyenetlenségeit jól csillapítja. Ami szerintem a hátránya, hogy szoknyában nehéz felülni. Az ára lehetne kedvezőbb, és hogy a kesztyűtartója nem zárható. Egyébként ez a modell minden idők egyik legsikeresebb robogója. Ebben az évben felfrissítették az idomzatot, és leburkolták a kormányt is. A legjobb választás városban, elővárosban. A fogyasztása 2 liter. A kezdők nagyon szeretik, mert könnyű, összesen 133 kg a tömege, és alacsony is, 263 mm az ülés magassága. Remélem tetszett ez a videó, ha igen, akkor dobj egy lájkot, és kövess be a Csajok a Motoron YouTube csatornáját. Legközelebb találkozunk egy újabb videóban. Sziasztok!